Bármit, amit lerajzolsz öcskös pókom 7 másodperc alatt, azt megveszem neked. 1, 2, 3, 4, 5. Ez micsoda? Bakugán. Bakugán! És tudod, hogy hol van? Azt a mindenit, de gyors vagy. Vidi González. Szeretném eszem. Jól van. Te Mobilfox member vagy öcskös pókom? Igen. Tényleg? Na, mivel Mobilfox member vagy és hiszek neked, választhatsz még egy játékot. Mit szólsz hozzá? Micsoda, szeretnél egy maszkot? Basszus, te, hát én félek tőled. Nagyon nagy vagy, öcsipók. Menj, ijesztges meg pár nénit, egy idős néni. Halloween van. Már Halloween van, isgyiri, bisgyiri, innen menni kell, mert itt már megesz a farkas minket. Na, mit szólnál most ahhoz, hogyha tudod a nevemet, kapsz tőlem 2 játékot? Szép Rétiról. Úristen, gyerekek is tudja a nevemet. Na, megvan? Azt szeret? Mit csinálsz, pankrátor vagy? Mekkora vagy, öcsi? Na, vágj föl, az még egyszer. Még egyszer. Drop tesztel a játéka, figyeljétek. Mondtam, hogy tudod a nevemet, ezek 2 választhatsz, öcsipók. 2. Bakugán. Gyerünk. Ezt. Ezt, úristen, gyerekek. Na, mit szeretnél mondani? Ugye 2? Na, vegyél még egyet. De én mi van? Azt a mindenit! Mehetünk fizetni? Hány csőd lesz ennyi játék után? Meg lesz az összes. Most már meg kell ijesztgetni még itt a néniket, mit szólsz hozzá? Hűha, A Mobilfox nem mit kérdeztél? Meg a Mobilfox nem bőr. Hát hogy, de persze. A Mobilfox nem bőr. Nem, hungri. Adj el, Riley. Na, adja ide a szajerét, hallotta? Kövess be! Jó